Zolika ódája. Csongrádon a falu népe kirobogott a főtérre, meghúzták a harangot, otthon hagytak haragot. Örült a sok Isten adta, Zolikánkat üdvrivalta. Megszületett a császárunk, Uram, ezért téged áldunk. Növekedtem, mint a dudva, magasabbra, mint a Buddha. Elmentem hát iskolába, minden tanár most is bánja. Tanultam ott betont, téglát, aszfaltot megfestő létrát. Ami nem lett belém verve, az már nincs is kitervelve. Bevonultam katonának, Tisza partján most is várnak. Búvár jön ki majd a vízből, Zoli bácsi másra készül. Jobb a híd a Tisza felett, nem kell úszni, Zoli nevet. Kicsi cement, csak a sóder, Zoli bácsi igen sóher. Benősültem Szentmártonba, Magdikámat szomorítva. Örvendezik falu népe, nem gondolva, mi a vége. Jau Ernik lett a főnököm, minden nap őt átölelöm, rohan Zoli a munkába, csókolja őt, mint egy bába. Itt van ám a nagy ötletem, paprikámat elültetem. Elcsalom hát most az adót, zsebre teszek minden bagót. Vettem mindent, ami csábít, de a NAV majd átvilágít. Abba kéne hagyni Zoli, nem lesz ebből sikersztori. Habtestemet elindítva rázúdultam a falukra. Cserkeszőlő hitte, tudok, nem gondoltam, hogy még futok. Az ajtókat átmérettem, pont kifértem, mikor jöttem. Medencéknél voltam császár, olyan voltam, mint egy rockstar. Korlátlan volt a hatalmam, gondoltam ezt én magamban. Sok mindent felépíthettem, cserébe jót repülhettem. Gordiuszt az Isten adta, ezt ígérte Kovács Pista, telefonok kiiktatva, csak az e-mail, az a tiszta. Csináltuk a tagszövöt, Bencsik Zoli beszökött. A szalag már kifeszítve, karriernek itt a vége. Tiszasas a hadiszállás, biztos munka, biztos állás. Újra császár lehettem, névjegyemet letettem. Minden happy, minden vagány, Solymosi a falu király. Közmunkások kezemben, polgármester zsebemben. Imádott a falu népe, pedig geci voltam véle. Építettem tavacskát, konyhán ettem sztrapacskát. Polgármester kéne lenni, aranytálból reggelizni. Mást gondolt a falu népe, itt az ajtó, menni kéne. Csodákra nem számítottam, amit lehet elrontottam. Ott van Kunszent, minden álmom, hát ha lesz még jó állásom. Gondoltam, itt nem ismernek, árthatok még sok embernek. Valóra vált minden álmom, a végét még most sem látom. Szeretem a pótmunkákat, mikor falon részet vágnak, nem figyel a szemetje, Zoli bácsi nem ette. Vállalkozók elriasztva, beruházás elhalasztva, polgármester megbuktatva, költségvetés kipukkasztva. Talpas az a nagy boríték, amit soha én nem láték. Hiába van nagy zsebem, abba én már nem teszem. Kollégáim szerettek, soha ki nem nevettek. Zoli bácsit szerették, előttem jól rejtették. Megyek most a levesbe, Magdikámtól szeretve, sétáltatom Luizikát, megsajnálva Zolikát. Előtte még birka pörkölt, Zoli erre mindent elkölt. Megvendégli kollégáit, egyen, igyon bárki bármit. Se baj Zoli, lesz még happy, leszel te még újra geci. Emlékezz ránk örvendve, nem leszel még feledve.